Pénteken tartották a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara tisztújításáról szóló választást. A voksolásnak nagy jelentősége van megyei és országos szinten is a jövő agráriumát illetően. Erről is szó lesz a 35 perc mai adásában, előtte azonban nézzük a teljes kínálatot. Megnövekedett ügyteher. Mozgalmas 2021-es évet zárt a nyíregyházi törvényszék. Megyenapi ünnepség, Pócs Petrin ünnepelt a megye közössége. Agrárkamarai választás, a megye küldöttjeiről szavaztak pénteken a kamarai tagok. Az országban a negyedik legtöbb ügy érkezett Szabolcs-Szatmár-Bereg megye járásbíróságaihoz a tavalyi évben. Többek között ez derült ki a nyíregyházi törvényszék összegzéséből. 2020-hoz képest az előző évben csak nem 20%-kal növekedett az intézmények ügyterhe. A folyamatban maradt ügyeket azonban ennek ellenére is sikerült minimalizálni. Vendégünk dr. Vadász Mihály, a nyíregyházi törvényszék elnöke. Jó estét kívánok, köszöntöm. Jó estét kívánok, köszöntöm szerkesztő asszonyt és a kedves nézőket is. Mindjárt a felkonferáló szövegben két adat hangzott el. Ez a bizonyos negyedik hely, ez hogyan értelmezhető? Ez jellemzően itt szoktunk lenni a megyék között, vagy van valami változás az évek folyamán? Igen. Ez több évre visszamenőleg egy változatlan adat. Lényegében Szabolcs-Szatmár-Bereg megye területéből, határközeliségből, illetve határmentiségéből, illetve a népesség számarányából is ered. Tehát a kérdésére úgy tudok válaszolni, hogy hosszú évekre visszamenőleg tartjuk mi ezt a helyezést, hogy így mondhatjuk, mondjam. Mondhatjuk, hogy vannak olyan ügytípusok, amik kifejezetten a mi megyénkre jellemzőek? Igen, vannak. A büntető ügyeket tudom itt említeni. Ugye a határ, a keleti határ miatt a jövedéki árukkal kapcsolatos cselekmények, így a cigaretta, a dohányáru, illegális behozatalával összefüggő cselekmények, illetve az illegális migrációval kapcsolatos cselekményeknél is egészen jelentősen számottevően érintettek vagyunk. Most viszont a speciális lesz ez az év ebben a tekintetben, amennyire én tudom, igen, kicsit igen. Áthelyeződött az így, illegális migráció. Így van, láthatóan csökkent ezeknek az ügyeknek a száma, az ügyérkezés a mi megyénkben. Tudomásom szerint a délkeleti határvidék, amelynek az érintettsége azonban lényegesen megnőtt. Hogyan értékeljük ezt a bizonyos 19,6%-os emelést? Készültem, ha megengedik, akkor számadatokkal is szolgálnék. Ez a büntető ügyek számának a 10,5%-os, a polgári ügyek 13,9%-os növekedéséből adódik, illetve a legjelentősebb a szabálysértési ügyérkezés növekedése 57%-kal nőtt. A 2020 évi 20.153 ügy után 31.674 szabálysértési ügy érkezett megyénkben. Ez is egy hosszabb távú tendencia, ez az emelkedés, vagy pedig akár mondjuk a koronavírus okozta jellegzetességek tudható? Részint összefügg a koronavírus járvánnyal, a speciális eljárási, speciális szabálysértési szabályok voltak hatályban. Ezeknek a megszegését a hatóságok igen hatékonyan szankcionálták, és ezek az ügyek végső soron hozzánk érkeztek be. De az is hatással volt, hogy kinyílt, hogy úgy mondjam, az ország, tehát amikor szabadabban lehetett mozogni, az emberek a bezártságból már mehettek, ez is generálta, hogy több. Tehát többen követtek el szabálysértéseket, ami végül is hozzánk megérkezett. A büntető és a polgári ügyeknél pedig azt szeretném kiemelni, hogy a peren kívüli ügyeknél tapasztaltunk növekedést. Tehát nőtt a polgároknál az olyan eljárásmódok kezdeményezése, amelyek nem igényelték, hogy úgy mondjam, feltétlenül a személyes jelenlétet a bíróságon. Hogyan sikerült, ha már itt a személyes jelenlét szóba került, nagyon sok helyen átálltak internetes vagy táv megoldásokra, munkára, távmunkára, a bíróságon ez hogy alakult? A járványhelyzetben is fenn kellett tartanunk a működést, több hatékony intézkedést vezettünk be,
ennek egyike volt a távmunka, az otthoni munkavégzésnek az engedélyezése. Jelentős számú informatikai eszközt, laptopot szereztünk be, ezt a dolgozóinknak biztosítottuk, és engedélyeztük, hogy otthonukban végezhessék a munkát. Ezt mi folyamatosan kontrolláltuk, tehát heti szinten ellenőriztük, hogy a munka el legyen végezve, és örömmel mondom, hogy nem csalódtunk a kollégáinkban, tehát tudtuk a feladatainkat teljesíteni így is. Talán éppen ez a távmegoldás volt az, ami biztosíthatta, hogy időben tudtak az ügyekkel végezni. Igen, nagyban hozzájárult, így van. Csökkentette, ugye az mégiscsak egy tehát nyitott szervezet vagyunk, csökkentette a fertőzés veszélyét, a megbetegedés veszélyét, és nagyban segítette, hogy megfeleljünk a feladatainknak ebben a helyzetben is. Hozott-e ez a kényszerszülte változtatás hosszú távra szóló pozitív következményeket? Amit látunk, az különösképpen a büntetőügyek tekintetében ilyen változás. A vádhatóság kialakított egy olyan egyébként a törvényben eddig is lehetővé tett technikát, hogy az egyes egyszerű megítélésű büntetőperes ügyek elbírálhatóak legyenek tárgyaláson kívül. A járványhelyzet enyhülésével a vádhatóság megtartotta, szabad így mondanom, ezt a jó szokását, és a tendencia átfordult, tehát nagyobb számban nyújtja be a járásbíróságokhoz tárgyaláson kívüli elbírálásra az ügyeket, mint sem kérik a tárgyaláson történő elbírálást. Meglepő módon az ügyfelek körében is ez pozitív fogadtatásra lelt. Azért mondom, hogy meglepő módon, hiszen talán a polgár úgy látja, hogy szükséges az, hogy ott jelen legyen, elmondhassa, amit szeretne, de a pozitív hozadéka az, hogy nem kell utaznia, nem kell megjelennie, és amennyiben belenyugszik a döntésbe, nem kell tárgyalásra járnia. Törvényes jogai az ügyfélnek nem sérülnek, hiszen ha elégedetlen a döntéssel, akkor kéri tárgyalás tartását, és akkor, hogy úgy mondjam, normál ügymenetbe kerül az eljárás. Egyéb ügyekben is megmaradt az online meghallgatási lehetőség? Igen, minden ügyben, minden típusú ügyben ez megvan. Fejlesztéseink az elmúlt években ezt a területet is érintették, így szinte minden, csak nem minden ügyet tudunk ezzel a módszerrel intézni, tárgyalni. Hogyan értékelhetjük az országos viszonylatban ezeket az eredményeket? Örömmel mondom, hogy jól, nagyon jól. Egyes területeken kiemelkedőnek nevezhető a Szabolcs megyei bíróságok és bírák teljesítménye. Így az ügyek befejezésében, szerkesztő asszony is említette, hogy jelentősen nőtt az ügyérkezés, követtük az érkezést a befejezésekkel, tehát ugyanolyan arányban tudtuk növelni a befejezések számát. Úgy gondolom, hogy ez nagyon fontos. Az ügyfeleknek, a jogkereső polgárnak nem csak az a fontos, hogy jól, hanem az is, hogy időszerűen elintézzék az ügyét, megoldják az ügyét. Említette már a fejlesztéseket, de inkább informatikai fejlesztésekről beszéltünk. Milyen egyéb beruházások vagy építkezések történtek a járásbíróságokon? Törekszünk arra, hogy részint az ügyfeleink is minél kulturáltabb, kellemesebb környezetben tartózkodjanak, illetve a dolgozóinknak a munkakörnyezet javítása is feladatunk, hogy minél kellemesebb körülmények között végezhessék munkájukat, és nem titok, a környezetbarát megoldásoknak is a hívei vagyunk. Az elmúlt évben a Mátészalkai Járásbíróságon volt a legnagyobb látható fejlesztésünk, az épületben teljes körű bútorzatcserére került sor. Nem kell mondani, hogy mennyivel kellemesebb a környezet, ugye komfortos, modern, biztonságos, kényelmes környezetben dolgozhatnak a kollégáink, illetve az ügyfelek is ugyanezt tapasztalják. A Fehérgyarmati Járásbíróságon napelemes kiserőmű telepítésére került sor. Reméljük, hogy ennek már látható jele lesz az energia számlában is, illetve nekünk sem mindegy, ugye, hogy hogyan tudunk a környezet védelméhez
hozzájárulni, illetve folytatjuk a Kisvárdai Járásbíróság felújításának, teljes körű felújításának előkészítő munkálatait. Ezek már a végfázisban vannak, tehát remélem, hogy rövidesen a látható munkálatokra is sor fog kerülni. Elnök úr, én további jó munkát kívánok minden bírósági dolgozónak, és önnek is. Köszönöm, hogy befáradt hozzánk, és beszámolt ezekről az eredményekről. Köszönöm szépen, és köszönöm, hogy itt lehettem. Idén Pócs Petriben tartották a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei közgyűlés évente megrendezett megyenapi ünnepségét. Arra emlékeznek ilyenkor, hogy 1092-ben május 20-án tartott országos zsinatot Szent László királyunk a Szabolcs földvárában. Az évente más-más megyei helyszínen megtartott eseményen Nagy István agrárminiszter arról beszélt, Pócs Petri a megmaradás jelképévé vált a 20. században. A péntek délutáni ünnepségen a megyei önkormányzat kitüntetéseit is átadták. Szabolcson Szent László király emlékművénél vette kezdetét a megyenap pénteken. A megyei közgyűlés vezetői koszorúzással emlékeztek az egykori uralkodóra, aki 1092. május 20-án országos zsinatot tartott a tiszaparti településen. Ehhez a dátumhoz kötötték Szabolcs-Szatmár-Bereg megyenapját, amelyet 2005 óta tartanak meg. A pandémia után most először tudjuk itt személyesen megünnepelni a megyenapi ünnepségsorozat kezdetét. Szabolcs településén, amely a megye névadó települése, legalábbis a egyik felének, egyik részének a névadó települése. Egy nagyon ősi eseményen emlékeztet bennünket. Szent László király zsinatot tartott itt 1992-ben törvényhozó gyűlést, amely a magyar törvényhozói hagyománynak, történeti eseménynek egy nagyon fontos kiindulópontja, írásos törvényeket alkotott itt egy nagy számú közönség jelenlétében, illetve hát azért is nagyon fontos számunkra, különösen ez a mai nap, mert egy régi törekvésünk Szabolcs településnek, képviselő úrnak, a megyei önkormányzatnak is egy régi törekvése, hogy Szabolcs történelmi emlékhely rangot kapjon, amely méltó elismerése annak a történelmi ténynek, hagyománynak, hagyatéknak, amely Szabolcsot a ország térképére teszi, és méltó büszkeséget ad a Szabolcs településnek, illetve az egész megyének ez a történelmi esemény. Szent László király korának egy fantasztikus személyiségi alakja volt, belakta az egész Kárpát-medencét, csatázott a hunokkal, Erdélytől kezdve Kisvárdáig, püspökséget alapított, hódított, ami a korban a lovagi eszmény kifejezése volt. Méltóan emlékezünk rá, és ezzel a feladatainkra a jövőbe is erőt tudunk meríteni. Méltónak kell lennünk, hogyha ő a saját korában rátette Magyarországot Európa térképére, akkor nekünk sem lehet kisebb az ambíció, mint hogy ezt a hagyatékot őrizzük. Mert kiválasztott a Szűz Mária, és felmagasztalt sok ajándékkal, hogy te őrizzed, megoltalmazzad, néki ajánlott jó Magyarországot. Dicsérnek téged Szent Zsolozsmával, papok, diákok és város népek. Dicsérnek téged magyarok mondván, üdvözlégy mennyben Szent László királyunk. Áve égi király híve, királyoknak gyöngye éke, László mennynek sorsosa. Így királyát bűnkövetted, országunkat védelmezzed, légy hazánknak bajnoka. A megyenapi ünnepséget idén Pócs Petriben tartották. A község az 1948-as koncepciós per és az egyházak üldöztetése miatt vált országos hírűvé. A rendszerváltásig a kommunisták által megbélyegzett településként tartották számon. Tamás György polgármester szerint az elmúlt 30 év sikerét jelzi, hogy a megye közössége itt ünnepelt. Nagyon fontos ez a mai nap számunkra is, ez a megyei nap, Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei nap, Pócs Petriben
rendezték meg, közgyűlési így döntött. Pucs Petri úgy gondolom, hogy egy olyan közösség, aki megszolgál erre a feladatra is, és úgy gondolom, hogy színvonalasan meg tudtuk rendezni ezt a megyenapot, a kitüntetések átadását. Pucs Petri azt üzeni nekünk, hogy a 21. században is akkor maradunk hitelesek, hűségesek a hazához, hogyha a hitünket megtartjuk, és mindent megteszünk a hitünkért, mint ahogy 1948-ban tették ezt a Pucs Petriek. Az ünnepségen összesen 12-en vettek át kitüntetést. A Gyulaházáról elszármazott, jelenleg Kanadában élő és tevékenykedő Eszterhai Katalin Kozma Pál díjat kapott. Az írónő erre az eseményre utazott Kanadából haza Szabolcs-Szatmár Bereg megyébe. Most díszbe öltöztettem a szívemet, és amikor meghallottam a hírt, sírtam, mint egy kisgyerek. Mert ezt nem lehet nem sírással fogadni, de ez nem szomorúság, hanem az örömkönnyek voltak. És meg kell, hogy mondjam, hogy én úgy érzem, hogy nekem ez a hazai. Én nagyon-nagyon szeretem ezt a földet, nagyon szeretem, hogy gondolhatok rá, mert itt kaptam meg azt, ami engem vezérel. Én tudok és merek álmodni, hinni a jövőben. Elhiszem azt, hogy az emberek jók, hogy mindenre képesek vagyunk, hogyha akarjuk. Én Gyulaházán születtem 1949. február 12-én, és 6 hónapra. És ez egy különleges dolog, mert én úgy érzem, hogy Gyulaházától én megkaptam azt, ami engem a mai napig is éltet, és csillagjáró lettem. Nem csak Farkas Bertalan, aki ugyanabban a faluban, ugyanabban az évben született, mint én, és ő ott járt fönt az egekig, csak hogy én kaptam egy táviratot, amikor érettségiztem, és a mai napig nem tudom, hogy ki küldte nekem, amiben az volt, hogy per aspera ad astra, a porból a csillagokig. Nekem még ezen van mit dolgozni, de most úgy érzem, hogy ez a föld megengedi nekem azt, hogy arra gondoljak, hogy igenis, ez az áldás az enyém. Szabolcs-Szatmár megye, ez a fantasztikus föld, ami annyi jóságot adott a világnak, és annyi híres ember származik el innen, ez az enyém is most. És van egy nagyon szép példám, ahol én élek. Van egy falu, úgy hívják, hogy Delhaj, és van egy temető közel hozzá, Körtlend. Szabolcs-Szatmár megyei emberek vannak ott, és abban a temetőben szabolcs-szatmáriak nyugszanak. És hogy mit tettek ezért, hogy a hazát érezzék, hogy az övék, még akkor is, ha Kanadában élnek, az anyaföldet kivitették a temetőbe, és minden sírra rászórták az anyaföldet, és azért, mert azt mondták, akárhányszor eltemetnek valakit, fölélesztik a kék szilva illatát, a szekér zörgését, fölélesztik az akácvirág illatát, és eléneklik a mai napig is, pedig ez most már az 5. generáció, minden halottak napján, eléneklik azoknak az ősöknek a kedvenc dalát, akik most ott nyugszanak Szabolcs-Szatmári földben, hogy ne felejtsék, hogy a földön járva megtapasztalják a mennyeit. Veres András győri megyés püspök Pócs Petri szülöttje a hazaszeretetet és a kereszténység erejét emelte ki. Nem tudhatom, hogy másnak-e tájék mit jelent. Nekem szülőhazám itt a lángoktól ölt kis ország, messzeringó gyermekkorom világa. A költő Radnóti Miklós idézett versorai rávilágítanak arra a minden ember számára fontos érzésre, amit az otthon és a haza jelent számunkra. Jelenti ez a szülőházat, a települést, ahol felnőttünk, de sokkal inkább azt a szélesebb, társadalmi közösséget, ahol ez a hely található. A szűkebb és tágabb értelemben vett haza mindnyájunk életében személyiséget és jellemet meghatározó hely. Gyakran csak azután értjük ezt meg igazán,
ha rövidebb vagy hosszabb ideig távol élünk ettől a helytől. Mindig örömmel jövök, hiszen a haza, a szülőföld az minnyájunk számára egy nem csak emlékeket ébresztő, hanem egy kicsit önmagunkkal szembenézésre késztet, hogy innen indulva az ember hogy tudott az itt élők örökségével gazdálkodni, és hogy tudom ma esetleg az itt lévők számára ezt felhasználni, kamatoztatni. Örömmel jöttem, és nagyon örülök, hogy itt lehettem ezen az ünnepségen is. Nagy István agrárminiszter is hazalátogatott, ő is Szabolcs-Szatmár-Bereg megye, szűkebben véve pedig Újfehértó szülöttje. A tárca vezető hangsúlyozta, Pócs Petri a megmaradás jelképévé vált, ami minden megyei közösség számára példát mutat. Hazaérkeztem én is. Otthonom Újfehértó, ott születtem, tehát megyebeli vagyok én magam is, és mindaz, ami anyukánk ölelő karja, vagy az illatok, a szavak, ahogy kiejtjük, nem beszéli úgy senki más ezt a csodás nyelvet, csak mi magyarok. És bizony annak is üzenete van, hogy itt Pócs Petriben tartják a megyenapot, mert az, hogy kiálljunk az értékeinkért, kiálljunk a hitünkért, hogy akarjuk megvédeni azt, hogy ragaszkodjunk ahhoz, hogy mindazon hagyományok, amelyeket itt élünk át és teremtettek elődeink, hogy azok fontosak itt a 21. században is, ezért minden nap tenni kell. És ez Pócs Petri üzenete, hogy érdemes kiállni, mert a megmaradásunknak pontosan az a lényege, az az üzenete, hogyha kiállunk ezekért az értékekért, akkor megmaradunk itt a 21. században is. Küldött választáson van túl a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara. Pénteken tartották a kamarai küldött választást, amely nagyban meghatározza a Szabolcs-Szatmár-Bereg megye mezőgazdaságának jövőképét is. A választás tétjéről, az eredményekről és egyéb aktualitásokról Rácz Imre, a kamara megyei elnöke számol be. Jó estét kívánok, köszöntöm. Jó estét kívánok. No, akkor mi is volt a tétje ennek a küldött választásnak, és hogyan zajlik maga a folyamat, hiszen 10 újítás történik a kamarában. Igen, május 20-án az egész országban, minden megyében küldött választás zajlott, és a Szabolcs-Szatmár-Bereg megye szempontjából ez azért fontos, ugyanis a legnagyobb taglétszámmal mi rendelkezünk, és György Balázs elnök úr ezt a megyét egy kezdeményező megyének tartja. A problémák létszámtól függően itt előbb-előbb fordulnak nagyobb számban, még amikor ilyen csirában vannak egy-egy problémák, mi jelezni tudjuk az országos vezetés felé, hogy a gazdálkodók ilyen problémával küzdenek, vagy ez vár rájuk, és előbb tudunk cselekedni, pozitív irányba elmozdulni, mint azok a megyék, ahol kevesebb a mezőgazdaságban élők száma, a taglékszám is. Ez a 90-es küldött lesz jogosult majd május 13 és 17 között ország megyei elnököt választani, alelnököket, osztályvezetőket, úgyhogy most arra készülünk majd, hogy május 13-ától 17-ig ezt a tisztújítást végrehajtjuk. Májust mondott, nem június? Június 13-a és 17-e között fog elnézést, történni. Igen. A maga a tisztújítás az országos kamarában. Hogyan épül fel egyébként a maga a kamara? Ugye minden megyének megvannak a maga tagjai, van egy megyei agrárkamara, és mindenhonnan hány küldött tud felmenni, vagy megyénként ez változik, ez a létszám? Az országos küldöttek létszáma az egyforma, 15 országos küldöttet választ minden megye, vezetőt, egy elnököt választ, és 4 alelnököt, minden osztályba választunk egy osztályvezetőt, és akkor ezek az osztályok működnek úgy, hogy minden tagot besorolunk, vagy magától kéri, hogy hova szeretne tartozni, ha gyümölcstermesztéssel foglalkozik, nyilván akkor abban az osztályban állattenyésztéssel, akkor az állatosokhoz, aki nem sorolja be magát, akkor mi megkérdezzük, hogy mit választana fő tevékenységének, és akkor automatikusan besoroljuk, úgyhogy mindenki tartozik egy osztályba, ezek az osztályok fél évenként találkoznak, jönnek össze, és a problémákat megbeszélik, összegzik, és azt az elnökség az országos vezetés felé kezdeményezi. Az országos vezetés pedig szoros kapcsolatban áll az Agrárminisztériummal, ahol ezekre a problémákra választ várunk. Mekkora a jelentősége magának a kamarának? Milyen szerepe van, milyen feladatai vannak? Én azt gondolom, hogy ez a megye talán ebbe a
kezdeményezéshez visszatérve, ha az öntözésre, a víz visszatartásra gondolunk, és ezt mi kezdeményeztük innen a megyéből, vagy az országos lefedettségű jégkármérséklőrendszert ebből a megyéből kezdeményeztük, és vittük itt vissza éveken keresztül, ami csak a mostani évben, ha 17-es évvel vetítjük össze, több mint 43 milliárd kárt mentett meg, csak ha jégre vetítjük 17-ben, amikor még ez nem volt, ennyivel több kárt fizetett ki a biztosító, csak a jég okozta a károkra, akkor sokat foglalkozunk a kézimunkaigényes növényeknek a termesztésével, a közmunkába való összehangolása, hogy betakarítás időszakban rendelkezésre álljanak ezek az emberek. Én azt gondolom, hogy sok problémát fedezünk fel, tárunk fel, és kezdeményezzük az országos vezetésnél, hogy az Agrárminisztériumból kezdeményezik ezeknek a kedvező elbírálását. Hogyan tud segíteni abban a kamara, hogy az uniós elvárásoknak meg tudjunk felelni, vagy egyáltalán van-e valamilyen befolyása a Magyar Agrárkamarának arra, hogy az uniós elvárásokat hogyan igazítsák? Hát nekünk is vannak delegáltak az unióba, de az Agrárminisztériumon keresztül még inkább, és nagyon jó témát tetszik feszegetni, mert a legfontosabb feladatunk most az elkövetkezendő időszakban az Agrárgazdasági Kamarának az, hogy megteremtse azt a környezetet, hogy a gazdálkodók ne úgy éljék meg az ők munkájukat, cselekvésüket, hogy az egy bűn, hanem úgy, hogy ők élelmiszer alapanyagot állítanak elő, és ezt adminisztrációs segítséggel az ország vezetői kormánya segítse, ne gátolja. Ugyanis most a gazdálkodók azt tapasztalják, hogy Brüsszel olyan előírásokat akar ránk erőtetni, ami ettől elveszi a kedvüket, illetve a jövedelmezőségüket csökkenteni akarja, illetve az élelmiszer alapanyagnak a termelésének a minőségére megy már rá az a szigorú környezetvédelemre fogott elvárás, ami köszönő viszonyban nincs a valósággal. Hát ez az év meg egészen különleges a szomszédunkban zajló háború miatt, az ukrán mezőgazdaság nagy-nagy kérdőjele rettentő módon kivetül egész Európa, sőt a világ élelmiszerellátására. Mi az, ami ez a magyar gazdáknak, a magyar kamarának és a magyar agráriumnak feladata? Most ez a szomszédban zajló háborús helyzet és a Covid is egy kicsit azért figyelmeztette az Európai Unió vezetését, hogy lehet itt korlátozgatni a gazdálkodásokat, csökkenteni a termelést, de ha egy ilyen, mint a szomszédunkban zajló háború beüt, és az ország ott marad élelem nélkül, és még más országok is azt várják, hogy ugye mi 20 millió embernek az alapanyagot elő tudjuk állítani, az megint egy kérdés lehetne, hogy feldolgozni meg nem tudjuk, és rá vagyunk utalva, alapanyagot kiviszünk, és feldolgozott élelmiszert hozunk vissza. Örülök annak, hogy miniszterelnök úr nagy hangsúlyt fektet arra, hogy ez megváltozon a elkövetkezendő időszakban, de ez a háborús helyzet arra hívta fel a figyelmünket, hogy nem tudnánk ellátni magunkat élelmiszerrel, mert nem tudjuk feldolgozni, hiába kétszer annyit is termelünk, mint amennyi igényünk van. Ezek szerint akkor ez új irányokat fog megszabni. Hol tart most egyébként, még van egy-két percünk, jelenleg milyen helyzetben van a mezőgazdaság, hogy állnak a vetések, jelenleg, mi a helyzet? Jelenleg optimistán nézünk még az ezévi termések elé. A kalászosokban még április 5-e körül azt állapítottuk meg, hogy több mint 43% gyengének minősíthető volt. Jött egy kis csapadékos esős idő, és ez sokat javította a helyzetet. Most már azt mondanánk, hogy 20% alatt van az a terület, ami megsínylette ezt a csapadékmentességet, a téli csapadék hiányát. A kukorica, napraforgó egy nedves talajba kerültek, nagyon szépen kikeltek, szép az állomány.
most a gyommentesítés zajlik, és műtrágya utánpótlás, úgyhogy jelenleg a fagykár egy kicsit elkerült, most az utóbbi években sokat beszélgettünk róla, hogy szinte minden évben jelen volt, most ez egy csökkentett területen észlelhető, úgyhogy jelenleg még a mezőgazdaságban élők egy optimistán tekintenek a jövőben. Mindeközben egy nagyon fontos határidőt kell szem előtt tartaniuk. Igen, május 31-ei lett szankcióval már, ugye, mert 15-től már szankcióval, de még mindig lehet beadni a területalapú támogatásukat azoknak, akik ezt még nem tették. Vagy módosítani, amit eddig beadtam. Így igaz. Elnök úr, köszönöm szépen, hogy mindezekről beszámolt nekünk. Köszönjük szépen a lehetőséget. Kedves nézőink, eddig tartott ma a 35 perc, legközelebb szerdán várjuk Önöket, amikor többek között megtudhatjuk azt is, melyek az idei nyár legnépszerűbb úti céljai. Számítunk figyelmükre akkor is, viszontlátásra!